Kedves Müller uram, most már ez forog a gép. Zsuzsika már megsütötte a pogácsát? Zsuzsika, megsütötted már a pogácsát? És megjöttek a vendégek. Teljes létszám. Skandalóba. Egy Borha piacon vásároltam. És ezt itt be. Utána kiegészítem. Ugye ez 30-32 fokú. Ezt a magyhának Nagy a család. az ennél később nem csinálsz egy nappali. Kérek egy barátságos műsort erre. Előadás. Kertészek egymás közt. Terül asztalka. Jó étvágyat kívánok Köszönjük. mindenkinek. Ha már leülünk és rablózunk, akkor én például át szoktam rakni az egész. Persze, ám, de ne veritek a fiúkat. Balaszkodik a Tibi nekem, hogy rongyá veritek őket. Kifosztjátok őket. Én a Marissal játszok, Péter Tatterúttok azt. Igen? Megyünk a Gyulai, vagy a Csabai Gyulai Fesztiválra. És ott jönnek a vendéglátóik. De olyan lendületbe indultunk, hogy... De jó helyen van. Gyula kitalálta, hogy és megyünk be a Kolbász Fesztiválra. A Csabai Kolbász Fesztiválon, ahol gyulai kolbászt mutogatnak, csinálnak. Hello Tiborom! Ez az. Hát így van ez, azt mondják, hogy Békés megyében vannak a legszebb lányok. Igaz ez? Mármint az apa személyben. Ezt én nem vitatom, de érdem vannak a legszebb fiúk. Hölgyeim, hallották? Érdem vannak a legszebb fiúk, megyünk Érdre. Szolgálati közlemény, Ható Miklós alpolgármester urak ide válik az Hát, magas, felgördítek a kolbász. Kész van, csak hiszen az egység nagyon fontos, hogy együtt érezzük, együtt gondolkodunk, és közösen a lehetőbb sikereinket örülünk, a mások sikereinket is. Csapatán ZRT, tudlátom, hogy tojással gondolkozik a csapat,
jaj, rigó, de sárga csikó, hát együtt látjuk, de akárán. Jaj, rigó, de részeges ló, de megint az a bárát. Jaj, rigó, de sárga csikó, hát együtt látjuk, de akárán. Jaj, tila-tila-la-la-la-la-la-la, de haj, tila-tila-la-la-la-la-la-la-la-la, haj, la-la-la-la.